Tisztelt szülők, kedves vendégeim, kedves gyerekek! Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit a hagyományosan megrendezendő iskolai Ki mit tudónkon. A mai napon valóban szó szerint mindenki előadhatja, ki mit tud. Ki az, aki valamiben erősnek érzi magát, bátorságot vesz, és ide kiáll elég. Azt hiszem, hogy ezt nagyon meg kell becsülnünk a gyerekekben, és meg is kapják érte majd a jutalmat. Nekem az egyik kedvenc iskolai műsorom, aki mit tud, mert ilyenkor minden gyerek önmagából azt adhatja, amit ő a legjobban szeret, amit a legjobban kedvel, és ő úgy érzi, hogy ő azt a legjobban tudja is. Erre a napra a gyerekek valóban a saját energiájukkal, a saját maguk gondolatai alapján készültek fel, maguk választott a versen, énekkel, történettel. Igazából ez az egyetlen olyan ünnepély, amikor nem kapnak a tanítónénitől különösebben utasítást arra, hogy mit kell megtanulni, hanem mindenki a maga által választott kedvenc dolgot adhatja elő. Hogy mennyire segíti a gyerekeknek a személyiségük fejlődését, azt nem akarom most ecsetelni, de szerintem a felnőttek ezt úgy is tudják. Őnekik pedig ez egyúttal egy jó játék is. A mai napot Simorné Füleki Judit kolléganőm szervezte, ezért ő fogja levezetni is az egész délutáni Ki mit tudott, ami nem fog azért egész délután tartani, terveik szerint bő egy óra alatt lesz vége a műsornak. Én nagyon-nagyon megköszönöm a gyerekeknek, hogy a mai napra lelkiismeretesen mindenki felkészült. Tudom, hogy borzasztóan izgulnak, de szeretnék már most megnyugtatni mindenkit. Mindenkit meg fogunk tapsolni, mindenkinek megköszönjük, hogy készült, és örömet szerzett nekünk azzal, hogy akármilyen kis produkciót is ide varázsol nekünk a nem létező színpadunkra, mert a gyerekeknek ezt tudni kell, és nekik mondom, hogy higgyétek el, hogy a felnőtteknek az egyik legnagyobb öröm az életünkben az, ha a gyerekeket látják szerepelni. Úgyhogy nekünk mindenképpen örömet szereztetek, és én biztos vagyok benne, hogy ezzel már mindenki nyertes a mai napon. Én kívánok mindenkinek nagyon jó szórakozást, és fogadják szeretettel Jutka néni köszöntő szavait. Én is nagyon sok szeretettel köszöntelek benneteket és a kedves szülőket is. Örülök, hogy ilyen szép számmal megjelentek a lehetőségekhez képest, és annak is nagyon örülök, hogy ennyi nagyon sok és változatos produkciót fognak a gyerekek előadni. Remélem, hogy mindenki nagyon jól fogja érezni magát a mai délutánon, úgyhogy szerintem kezdjük is el. Az első műsorszámunk az első osztályosok közös produkciója, Vera néni tanította be nekik, úgyhogy fogadják őket szeretettel. Ugye, hogyan próbáljuk. Oh
Következő produkcióval szintén az első osztályosokkal folytatjuk. Ők Eszter nénivel készültek egy nagyon rövid kis angol produkcióval. Ők fognak következni, és felkészül Keleti Izabella. Aki egy aranyos kis mesét előadni. És felkészülnek a drámaszakörös. Zsigmond, a török és a tehenet. Volt egy török Mehemet, sose látott tehenet. Nem is tudta Mehemet, milyenek a tehenet. Egyszer aztán Mehemet lát egy csomó tehenet. Mi vagyunk a tehenet, én vagyok a Mehemet. Számlálgatja Mehemet, hányfélék a tehenet? Meg is számol Mehemet 3 tehenet, fehéret, feketét, tarkát, meg ne fogd a tehén farkát. Nem tudta ezt Mehemet, és felrúgták a tehenek. Most ismét egy csoportos produkció következik. Szilvi néni drámaszakkörösei fognak előadni egy 4 játékot, és 3 fognak meg. Régen faluhelyen a lányok és a fiúk együtt játszottak. Ilyenkor szívesen nincselkedtek egymással. Ezt mutatja a mai produkciónk. Csó
harap, csuga, darab, míg a kutya meg nem harap. Kitöröm a nyakamat, mégsem hagyom magamat. Aki engem nem szeret, egye meg az egenet. Összedőlt a meszes kanna, majd megvállak téged, Panna. Nincs a tótnak annyi pénze, hogy tégedet kiválthatna. Járd meg dőre, ha nincs eszed, ami volt is rég elveszett. Kicsi lábon, nagyra hányod, az orrodat sárba vágod. Egybe gyűltek a felsősi lányok. Elhúj, a felsősi lányok. Lisztet mértek egy kis markocskába. Elhúj, egy kis markocskába. Összegyúrták, túros gombizának. Elhúj, túros gombizának. Utcú kislány, ugorj egyet, ne sajnáld a cipellődet. Sárga murom. Mindenki párba. Hi, ho, noca, juha. Száraz, író, rongyó, lató, eleget, üszó, muzsi, kasszó, tellen, babám, asszony, rövet, kanyi, gorja, egyet, levet. Sárga murom. Földú orka, szökjünk meg, mint kecskerékra. Egyik lábam királya, a másik elhibázza. Ez az élet a diákoké, helye bújjaké. Akinek ma kedve Nincsen, annak egy csepp esze sincsen. Így lettünk, ég alattunk, egész éjjel jót laktunk. Reggel van már vérhez lenni, jó lesz végre hazamenni. Fogadják szeretettel Lipovszky Áront, aki egy kicsit különleges produkcióval állt elő. Hallgassunk! Saját kézzel készített bálna. Jó? A következő produkcióban Magadus Kristóf, második osztályos kisfiú fog egy verset előadni, és felkészül Róza Imre. Nemes nagy Ágnes gesztenye falevél. Találtam egy falevelet, gesztenye falevelét, mintha megtaláltam volna egy óriás tenyerét. Ha az arcom elé tartom, látom nagyon, mint az arcom. Ha a fejem fölé teszem, látom nagyon, mint a fejem. Hogyha eső cseperegne, nem bánnám, ha csepereg, az óriás nappal éjjel, az óriás tenyerébe befőzni a fejemet. A következőben egy zenés, énekes produkció következik, hallgassák Róza Imrét.